Hát gyönyörű, szép vasárnapot kívánok mindenkinek. Folytatjuk a rettegést, meg a lámpába a elemkeresést. Megy az elemvíg tovább. Previously on Alan Wake, I'm hunted by the law. Sheriff, Wake's running. I'm giving chase. Are you seriously telling me that writer just took out my deputies? A thriller I supposedly wrote is coming true. The genre of the story seems to be shifting. It's turning into a horror story. I was told that Alice had been kidnapped, but that was a lie. We don't have his wife. We don't know where she is. Her purported kidnapper was eaten up by the dark presence before it attacked me. Az igazság. Alan, shh, baby. It was just a nightmare. Alice. Ez nem Alice. Apartment. I fell. I had to give you a sedative. Don't fight it. You went through another rough period. What? Right now, it's very important that you stay calm. We don't want you to have another episode. You're a patient at my clinic. Have been for a while now. The shock of your wife's death triggered a mental illness. No, you're lying. You're suffering from various symptoms of undifferentiated schizophrenia. Bastard. It's okay, Alan. Hogy kezdődik ez a rész is, te jó Isten. Ezt ott vagyunk egy sötét szobában, mi? I felt groggy. Whatever Hartman had bumped in me was making me numb. I felt like this was happening to someone else. Someone I was watching on television. I couldn't think. Couldn't. Grafik. Ezt nem akarom. Advanced. Ezt megnézzük így. Focus. Jobb. The door was locked. I was a prisoner here. Jó kezdődik. Valaki mozog. Good Hello. evening, Alan. Are we feeling better now? Feeling calm? Yeah. I Igen. see you brought your pet gorilla with you. So sure, I'm calm. I get the message. Loud and clear. Why, right. That's the spirit. You're being very brave, Alan. Igen, I köszi. understand you're confused. I would be more concerned if you weren't suspicious of me. I don't blame you for it. Big of you. Now, why don't you come with me? We'll reacquaint you with my clinic and go over everything you might have forgotten. Little walk and some fresh air? Yes, it will do you good. Amúgy mennyivel szebb most így a grafika, most úgy állítottam be, hogy 1440p-n van. És most nem 200 fps, hanem csak 60-70. És sikerült beállítani, hogy ne ilyen 40-re menjem, mert néha szenved amúgy ez a játék. There is for patients. Most of them aren't here right now. Jack took them out for a fishing trip, except for the ones who are particularly vulnerable, of course. I encourage creativity as a part of the recovery process here at Cauldron Lake Lodge. I specialize in treating artists. I bet you do. Splendid, Alan. I honestly believe we can get this thing under control if we work together. Tehát ez egy pszichiátria lényegében. Alan? Jó kis lift. Meg is vagány. Now, Alan, from past experience with you, I know I need to get right into the heart of the matter as quickly as I can after an episode. So I'm just going to say this. Alice is dead. No. You're in a very vulnerable state until you understand and accept this. Alice drowned, and you couldn't face that. Milyen kedves, hogy a liftbe mondja el, hogy meghalt a nejünk. Tehát ilyen Paranoid delusion. full aranyosban. An obsession about light and darkness. A feeling that everything revolves around you, your thoughts and dreams. Your mind has constructed an elaborate fantasy scenario in which your writings are affecting reality. She has been kidnapped and supernatural forces of darkness are trying to stop you.
We go this way, Alan. I wasn't ready for another shot. Ugye amúgy a VR sziget után amúgy simán el tudok képzelni bármit, hogy ez egy képzelődés. Drug he had given me, I had to fight not to believe his words. It's all in your head. You've been making it up. Apart from the tragic accident with your wife, no one has been killed. Your delusions are just a manifestation of your subconscious Azt mind. állítja, hogy senki nem halt meg idáig. Too painful to Amúgy milyen gyönyörű hely. we fight the fantasy. Azért itt ellennék egy pár hétig. I know the instinct is to resist. Menj már a fenébe. Doesn't this make far more sense? És ilyen Harry Potter, nem? Supernatural conspiracy you have concocted in your mind? Ott van szembe a Roxford. Nature, Alan. We both know this. Everything can be explained logically. I never get tired of this view. Hát azt elhiszem. Isn't it? Cauldron Lake spread below us. I could see Mirror Peak on the other side of the lake. Brutál jól néz, mint hogy a izéből, Ragnarokból tényleg, vagy a Harry Potterből ragadták volna ki ezt Now a there was nothing but waves. kinézetet. It seems there's a storm coming. Funny, I don't recall there being a mention of that in the weather forecast. Well, no matter. This way. Follow me. Biztos, hogy vihar jön? Alan, what I'm telling you is Vagy a sötétség? right now we're in control. Every time you have a relapse, it gets more and more difficult to resurface from the dark depths of your imagination. Not surprising, considering your profession. Imagination is what you work. Képzeljétek el, hogy ez a játék az amúgy nem csak önmagában LMV-k, hanem ezen kívül ehhez a világhoz tartozik a Quantum Break játék, a Control játék, és ugyebár az LMV2. It's very natural for you to think. Illetve valószínűleg a Max Payne is ebbe a világba játszódik. Hartman obviously loved his own voice. His words echoed madly inside my head. I dug my nails into the palms of my hands to stay You need focused. to work with me. Once you accept that, we can begin the journey towards your recovery. Come along. Let's go inside. Amúgy igaza van, kurva sokat beszél. De jól néz ki. Here's the entrance to the office wing. That's for staff only. You were impressed by my trophies when you first arrived here. I do love to hunt. The great outdoors, man versus nature. It's wonderful stuff. Pretty damn wonderful, yeah. Hú, az menő. Scary, scary, scary. Emerson. Van baj. I'm a real bad dream, mister. You should be afraid of me. Don't want to run into me in the night, that's for sure. Please, Emerson. Mr. Wake is confused enough as it is. Yeah, you'd like me to go away so you won't be scared. But you can't just decide what kind of dream you have or when you have it. Emerson, Ő egy álomban él. Okay, sorry. Boo. Bő. Emerson. We're actually making some progress with him, I'm happy to say. He works on Elbow video strike. games. Ooh, yeah. It's trash, of course, but it does I'll get involve 'em to some the head. small creative effort, which makes him receptive to my therapeutic methods. Hát ez egy kis kitekintés, hogy ő így videójátékban van. Kurva jó. Jó helyen vagyunk. Olyan, mint Berlin. You might have noticed the typewriter in your room. You've been writing as a part of the therapy. As soon as you feel up to it, Nem, mint hogyha felszállnék a Ubánra, bazd meg. Read. Patients help you need, however, please observe the following. Please ask friend and family to schedule a visit beforehand to ensure they don't interfere
with your therapy and or periods or creativity. Also, please respect your full of patience and for privacy and personal space, especially when they are engaged by their creative progress. Oké, nem hívunk senkit át. Be patient. Jó, ez csak igazából csak leírás a pszichiátriára. Figyelj, a kemény emberek. Kemény motorosok meg a kalóz. And these two are the Anderson brothers, Odin and Thor. They had a, how should I put this? A heavy metal band in the 70s and 80s called Old Gods of Asgard. Itt vagy élet. Adopted new first names to complete the image of Viking Zenét hallgatsz, mi? Nem gods. hallasz. After the band broke up, they lived on a farm nearby. They are, well, in advanced stages of dementia. They're well Demenciában vannak? TLC and all that. There's nothing more that can be done. Hú, az egy undorító, egy betegség, te jó ég. The rock and roll lifestyle has left its mark. Készül. Demenciában szenvedő két öreg. For now, Alan, the power has been acting up. I'd better go check on it. We'll continue this soon. Meanwhile, when you feel up to it, return to your room and try to write. It really is for the best. Don't you think? Hát érdekes amúgy, hogy a doki, a sötétség, az emberrabló, mindenki azt akarja, hogy írjunk. He's not crazy enough. Not crazy like us, Sonny. Yeah! Being crazy's a requirement, Sonny. Who else could understand the world when it's like this? It takes crazy to know crazy. That's the sanest thing I've heard in a while. Van benne valami. Zane! You're all right, Tom. Hey, we like him, don't we, bro? He's got to go to the farm. The Anderson farm. Valahalla. We wrote it all down, lest we forget. A crash course. All you need to know to get your head right. You need to find the message. Here, Sonny, here's something for you. Gave me a rash, but I kept it safe from these bastards. Ez amit ők írtak. My head was clearing up. Csávó az szereti, hogyha Zane could feel the poems, taking form, shaping things. As he experimented, he imagined he could almost feel the power surging through the keys of the typewriter. It exhilarated him. But there was fear, too. If not for his young assistant Emil, he would have given it up. But Emil convinced him otherwise. He too had a way with words. Amúgy ez egy tök jó írás, bazdmeg egy bolond embertől. Or according to Hartman, I was sinking back into the fantasy. I was convinced he was lying to me about everything. Crazy or not, the Andersons made more sense. Több értelme van, amit a bolondok mondanak. Enyém. Hallgatózzunk? I may need a hand here later on, Birch. The storm's bound to make you-know-who jumpy. You know how they get. Gotcha. The doc's got me looking after Wake here, but holler if they get too rowdy. Tehát maga a fő profi... Wake, why don't you humor Dr. Hartman and give the writing a shot, huh? Typewriter's in your room. You can get to your room by those stairs, Wake. Van már. Szóval a profi az nekünk úgy mondja, mint ugye csak egy vihar lenne, de azért befosott és jelentette ezt a többieknek, hogy készüljenek fel a legrosszabbra. Something's wrong. I'm not myself. It's hard to think that there's a shadow inside my head. I can only focus on writing. Everything else is a blur. Ez melyik szoba lehet? Nagyra menő. But it's always dark outside. My editor is real. I saw her again. She's not human. It's not human. A dark presence is wearing the old woman's face. She was covered in clinging shadows. There's a hole in her. Ezt nézd meg a háttérben, sötétség. I think I've made a horrible mistake. I don't think I'm any closer to saving Alice. It's been lying to me, using me to get the story it wants, and the story will come true. Használ a sötétség, és abszolút nem segít. Geci. Mekkora medveszőnyeg.
Jó, szóval. Le kéne ülni. Ott egy izé. Azért csak felvesszük. Fus, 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 fus. Take 2 pills every morning and 1 with every meal and 4 when I go to bed. And that makes me the scariest nightmare of all. Oké. Jó. Hartman wanted me to write. I knew I couldn't, but I figured I should just play along for now. It was the only thing I could do with Nurse Birch watch. The white glare of the blanket. Annyira vicces, hogy LMV-knek hívják, és a sötétséggel meg az izével van gondja. Tényleg, mint egy rémálomban. Nem tud írni. Hey, Wake, you stay here. I'm gonna go see what's up. Majd itt Just keep maradok. doing what you're doing. Itt az ideje megszokni. Okay? Én azért bezártam volna, de mindegy. Chaos was all about, but it could be my only chance of getting out of here. Oh, afraid of the crazy brothers, are ya? Not so weak now, are we? Well, things are unraveling fast, aren't they? Sinclair looked bad. That wasn't a love tap. The crazy old fart hit her hard. If she was one of Hartman's goons, she had it. Leütötték, geci. Hartman's office. He had taken all my manuscript pages. That's where he'd been keeping them. Oké, most gyorsan bemegyünk a irodásba. The markings on the tape said they were recordings Hartman had made of the sessions with his patients. I saw Alice's name on one of them. For a moment, I couldn't breathe right. He's so angry all the time. He's getting violent. Do you mean with you? No, not with me. No, never. Sometimes I almost wish Alan would take a swing at me, because at least that lead to a conversation. Egyre agresszívabbá vált az Ellen. But no, Egyre sötétebb lett. Alan doesn't really sleep. And the work, well, he's not writing at all. Semmit nem írt, nem aludt. And just gets more and more frustrated. And I Frusztrált lett. Yes. Tell me, Mrs. Wake. What would you say to him if he'd listen? I don't know. I want to say, I look at you, and it's not you. Kifordult magából. Resembles you. Looking out from behind your eyes. And I don't like that guy much. And now it's all gonna go to hell. But you don't ever say this. No. No. Hiszen már gondolkozott rajta, hogy elhagyja. Már nem volt boldog. He's too deep in his own problems. Always going on about something else. I'm so afraid I'm gonna lose him. And we're not even talking anymore. He doesn't let me in anymore. He just keeps me in the dark. I'm so alone here, even when he's home. Please help me, doctor, because I'm at my wit's end. Well, if you can just get him here, I'll absolutely do my very best. Yeah, but doctor, you need to be careful with him. He's not just going to listen to you and cooperate. He's the most stubborn man I've ever met. A legmakacsabb ember. Bear that in mind. Hearing her voice, what she was saying made me happy and sick and guilty all at once. Worst of all, I recognized the Beteg festmények. phone call from her. It had been a cut-up of this, just a recording. Nézzük csak meg. Hartman wasn't happy. Maude could see it in his eyes. He quickly lowered his own. He had made a mess of it, and he knew it. The shame of failure was hard to bear. He hadn't expected Wake to say he needed more time, and he blurted out 2 days, less than Wake had asked for to show him who was in charge. But that wasn't part of Hartman's plan. Hartman, de ezt ki is el is felejtettük. Jó, menjünk tovább. Tehát a fődoki. Barry? Ow! About time! Barry, man, am I glad to see you. We need to get to Hartman's office.
It's right next door. You okay? Oké. Yeah. I mean, no. Pisztoly. Jók vagyunk. These were all the pages I had on me. And more. Most jön a baj. Please. You're sliding back into the... Tell me one more lie and I'll shoot you in the face. Ah, well, it was worth a shot. Really, Wake, come on. Let's work together on this. You have no idea. Hartman, shut up! Barry, get out of here. I'll catch up with you. Get a car. Oh, Al, let's just Go! Wake, listen to me. This is a mistake. Don't you see? Together we can create something absolutely wonderful. With your ability and mine. Jól bezártuk oda a sötétbe. Han esze neked. Nem hittél? Így jött. Megérkezett a sötétség, a vihar. Csak felvesszük. Erre vannak itt új page-ek. Followed the fall of Alan Wake with his binoculars. When the rider hit the water, he ordered Jack to take the boat to him. The spot was easy to see in the dark, even with all the extra lights in the boat. The flare floated and kept burning even in the water. Jack turned the radio louder as the engine sputtered. The music was rough and clanking, something the Anderson brothers would no doubt have enjoyed. But Hartman chose to ignore it. Wake was finally within his reach. Mi a fasz? Ez követett már minket? Vagy követni fog? Zúzda. Nem erre? Akkor engedj már ki! Pussál már! Persze, tipik horror. Azért be vagyok szarva. Merre kell menni? Nem arra? Nem arra? Nem arra? De itt fény van! Ne szopass már! Ezt kéne valahogy izelni. Mit kéne csinálni? Escape the clinic. Oké, how? Erre talán föl. Talán föl. Ó, drága kenyér. Aha. Most bekapcsolni a generátort. Nem jó. Azaz. Ott talán visszamehetünk. Futi, futi, futi! On. Oké. Baj van. Baj van. Az a baj, nem látok. Azért ezt csak elolvassuk. Nagy futkározás közben. Hartman knew he was no creator. He had no ambitions on that front, and he certainly didn't want to end up like every artist he had worked with here, damaged in ways that were hard to describe, or worse. It was enough for Hartman to maintain creative control and provide direction, to be a producer. That was what most of these people were in need of anyway. Szóval a csávó azért keresett kreatív embereket, mert el akarta lopni az ötletüket. Fasza. Futni ér.
Hát akkor hová menjek? De? Most futi? Fut. Sprint. Ó, segbe baszott, bazd meg. Oké. Barry, I don't have a light. Take this, Al! Ide, add ide. Oh, God! Look at the house, Al! Baj van. Hol megyek ki? Megmondom itt. Jó, megszedjük magunkat. Azt mondod? Nem maradjunk? Miért ne? Na, erre nem megyek. Ó, egy labirintus, bazd meg, ez kellett nekem. Az jó. Hogy szopnál le? Page. Always welcome. Stared at the Viking paraphernalia that littered the area surrounding an unlikely centerpiece. A full-side stage complete with an impressive sound system with all the trimmings, including a dragon. It took a special kind of crazy to build something like this in a remote field. When the sky split open with a deafening boom and the music started blasting, it felt strangely appropriate. Okay. Na mindegy. Lenne rossz innen kikerülni. Hogy is volt? Merre mentem? Nem erre, erre. Itt várjál? Nem, erre mentem. Be lenne izélve, rögzítve ennyire. De nem szeretem az ilyen labirintusokat.
Na jó. Nem a doki lesz az. Hát... Au. Ez meg... Nincs itt valahol elrejtve egy izé? Nincs. Még egy flare jól jönne amúgy. Nem jó, nem jó, de viszont azt legalább láttuk, hogy van ott egy flare-es puska, vagy pisztoly, azzal ki lehetne gyorsan írtani. Valahogy el kéne csalni, és utána gyorsan kivenni a dobiból. Gyere, gyere, gyere! Szóval figyelni kell ezekre a gecikre is. Hú, bazdmeg, nagyon túlzó. De semmi! Már! Arcon lőttem a csávót! Mi történt? Ó, te. Nem lehet kifordulni belőlük. Miért nem vetted fel? Jó. Várjatok meg. Közben. Szopat itt a gép. Oké. Visszatértem. De csak megcsináltuk valahogy. Anyád! Passzopok.
Jó. Sonyi kurva anyjukat. Mindig előjönnek a segből támadnak, bazd meg. Nem csak sötétek, még buzik is. Remélem lesz egy pár cuccunk. Igen! Na most jöttök. Gyertek csak. Szétvágok mindenkit. Mott knew that Wake was smarter than him. Wake had more money, a beautiful wife, everything. And Hartman said Wake was important. That made him better than Mott. But Mott was calling the shots now. He'd expected Wake to whimper and grovel, but instead, he seemed willing to fight. Mott knew he'd gotten under Wake's skin. If only Mott actually had his wife. The thought made him shiver. Oké. Semmi más. Jádat már, te szemét, hát. Még mögöttem is van, bazd meg. Nem talált. Csicskalángos! Amúgy adhatnál egy kis elemet. Így ereszted rám itt a izéket, bazd meg, a enemit. Erre mit kapok? Egy flare-t. Jó, semmi más. Korrekt. Out of battery. Csak a szoki. Micsoda? Nem. Ezt lelövöm? Semmi. Ja, itt egy izé. For the moment, Barry was just glad he had survived the fall. He had been separated from Al, and there was no easy way to climb back up. He told himself he'd be okay, okay in the gloomy forest at night. He would just have to wait for a while for Al to find his way down. Barry turned when he heard the heavy footsteps and saw the movement. The man-shaped shadow lunged at him from the bushes, an axe held high. Barry screamed and threw up his hand. The world exploded. Jó van. Ugye felrobban a világ. Fasza. Mutatnál egy pár dolgot. Revolverre kell váltani, mert nincsen más konkrétan. Nagy körbe kell menni, bassza meg. Tudjuk, gyertek ti. Anyádat te! Az a szerencsé, hogy visszatölt amúgy az élet. Jó, megint fel tudjuk tölteni magunkat. Oké. Puska betölt. Zsa. Megyek már, Barry.
Mindjárt mögöttem, figyeld. Al! You're alive! Let's get Huh? out of here. Can you open this gate? Maybe. Barry, Well, I slammed it shut when the nasty showed up, and the key fits kind of loose in the lock, so, I'll find it. Don't worry about it. Nyugi, nézegesd még az árat egy kicsit. Addig én itt eljátszadozok. Anyádat, még több. Madár, minden jön, bazd meg. Barry. I'm on it. I'm on it. A kurva madarakat utálom. A kurva anyádat honnan jöttél? Nem lehet kimenni, nem tudok. Ez meg már... Faszopó Barry. Na, zsa. Hurry up, Barry. I'm on it. I'm on it. És már elő, hogyha mondom, bazd meg. Jó volt. Tetszett. Ezt nem hiszem el. Hát akkor menjünk. Al, please tell me we're headed for the nearest "You're now leaving Bright Falls. Come back soon" sign. We're going to the Anderson farm. I knew you were gonna say something like that. You know what? You owe me big time for this. When this is through, if we make it, I don't care what anybody says, I'm done with darkness. You're gonna buy me a tanning bed as a gift, and I'm gonna live in it. Milyen cuki lett most a orvosi rendelő, mi? És felőve rajta. I'm crazy, but that's fine, Barry. Oh, you got that right, Al. You're barking mad. You are by far the But craziest. maybe that's inevitable when you deal with crazy stuff like this. It helps. This is happening, Barry. Alice, they never had Alice. She's trapped in the darkness at the bottom of the lake, but she's not dead. Al, how can you know that? I know, Barry. I can... Al, No, listen. I can bring her back. I can find her. There's something special about this place. The lake, it does something to the works of art created here. It makes them come true. But there's a catch. The dark presence, whatever that thing is, twists it to its own ends. That's why all of this is happening. It's using my manuscript to take over everything. Al, I believe you. It happened to Thomas Zane before, it happened to the Andersons. I believe you. Crazy or not, you're not delusional. Weird shit's going down. That's a fact. I'm on board, man. I'm with you. The Andersons knew about it, but they were too far gone to tell me what the drugs they were on. Valami követ. There's a message somewhere at their farm, Barry. We just need to find it. Look out! Az meg. Az jó volt. Biztos jó kis érzés volt. God damn it, Al, talk to me! Minden oké, meg vagyok. Kódolva, így ennyire. Barry, just wait for me, okay? Al, I'm not staying here. It's suicide. I'm going to the
catch up. Don't worry about it. I'm on the case. Now he's Rambo. This would turn into a disaster if I didn't catch up with Barry. Van nálam valami? Semmi, mi? Se fegyver, se semmi. Eltűnt mindenem. Mit kell? Nincs itt valami cucli. Semmi, bazd meg. Nem kérek sokat, csak egy lámpát, meg egy stukkert. Annyi esze nem volt, hogy hozza. Hol célozz, bazd meg? Várjál, ott van cucc. Persze. Szutyok szar, bazd meg. Ezt a fasságot. Vedd már fel! Geci, ezek a régi játékok. This would turn into a disaster if I didn't catch up with Barry. Gondoltuk. Telibe! Hozzáérek a meg sem mozdult cucchoz. Istenem, geci. Ezt a kész kitalálta, hallod, annak szopjon le egy lovat, geci. Hát ilyet. Ilyen hülyeséget nem tud futni, nem tud normálisan dodge-olni, bazd meg. Hú. Nem adnak egy kibaszott lámpát, hogy védekezzél. És még pattanásból is eltalál. Hát hagyjad már. Gondoljuk. Azt gondoltam. Ez egyetlen egy dolog, ami ott van, az egy lámpa, ami nem is arra néz, amerre menni kell. Én is ezt mondom. Agent Nightingale stared at the passed out rider. The man was sleeping off one hell of a night. Nightingale felt a stab of envy at Wake's oblivion, but he had a job to do. He put the gun to Wake's head and almost became a murderer. His hand shook and his throat felt tight and dry. Biting his teeth, he tried again to pull the trigger.
He lost the nerve. Wake stirred. Nightingale would have to settle for an arrest. Oké. Szóval Nightingale amúgy ugyanígy szenved, nem alszik. De csak annyit tud, hogy minket meg kell ölnie, vagy készítenie. Már van már kis lámpafény, több mint a semmi. Hát ezzel még így akkor semmit nem értünk el. Tehát fasza. Csak a szoki. Látom, erre nem fogunk menni. Ja, várj, ezt kéne odafordítani, vágom. Anyádat? De régi ez a játék, te jó még. I could sense the movement in the woods ahead. Facing the Na. enemy without a weapon was dangerous, but I had no choice. Nem mondod, hogy veszélyes, főleg így, hogy már olyan bosszok jönnek. Null battery. Dodge-olás lesz. Hol van? Puti van. Futunk tovább, hát faszom felétek. Kit érdekeltek? Ott maradtok. Oké. Egy megvan. Ez a csávó, ez akkora körbe szeret menni, bazzag. Ahelyett, hogy lemenne itt a farmon, fölmászik a hegyre. Tiszta logika. For all I knew, it was Barry, caught in the consequences of leaping before looking. Ez az új taktikám, most már futok. Még egy lámpa. Ez egy nagyobb lámpa. I see. Még több elem fér bele. Oké. Még valami? Semmi? Nagyon jó. The car was heading for the cabin up ahead. It wasn't far. If it was Barry, I would see the damage soon. Hogy Barry lehet, hogy nem. I'm trying to deliver each page to the right time and place. I'm trying to show you how the story goes. De mi a lófasz volt? I had seen it in my dream. It was a strange spaceman or a diver in a bulky suit. He was the one who'd been placing the pages on my path. Ó, nekem ez nagyon olyan, mint hogyha ezt képzelődnénk, és amúgy bent vagyunk egy déli házban. Growing stronger and stronger, moving like a storm from one scene of destruction to the next. But it was still bound to follow the story and chain to the dark place it came from. When the story reached the end it longed for, it would finally be free. Hogy pár player az mindig jól jön. Úgyis jönnek mindjárt a madarak, ahogy látom. Nézd már mennyi izé. Ja, bazd meg, azt hittem, hogy ő... novella. Mindjárt iszok. Futi van most, várjál, Viktor.
Ilyen GTA-son lehet itt futni, mert különben befárad. Gyorsan indíts be azt a gecit. Jaj, rossz. Ó, jó. Someone had Végre egy shotgun. Now I had a fighting chance of reaching the farm. Take are filled with darkness. Oké. Okay. Az egyre szarabb a grafika. Egyre fosabb, egyre jobban omlik össze, bazd meg. Én nem értem, hogy miért csinálja azt. 80-nal kezdtünk, az most már 25 van. The storm raged on as the Anderson brothers walked unsteadily away from the clinic with the other patients in tow, knowing that this time they wouldn't return. The darkness around them seethed with horrors, but Tor and Odin were unafraid. Their eyes glinted with guile. They knew every secret path, and there was blood on their hands. Thor és Odin. Azt megnézem még, hogy esetleg, hogyha a sötétséget egy kicsit visszaveszem. Shadow quality. Low-ra. Semmi. Zero. Zero változás. Azt se tudja, hogy miért. Ez nagyon 1080p-s játék amúgy. Várjál csak. Anyátokat, ti passzopók. Ez mindenhonnan előbújnak. Erre kéne mennem? Vagy nem? Oké. Gyors mentés megcsinálom. Mi volt ez? Futi, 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 futi! Ez micsoda? A csapda. Futi! Ah! Kurva anyádat! Gondoltuk, hogy jössz. De szerettek hátulról jönni. De hát átugrottam rajta, te csöves csicska. Amúgy meg bazeg flare-rel nem tud futni. Ezt vágod? De ez úgy működik, hogy a kezében van az a genya, akkor képtelen futni. Anyátokat ti. Ezt vigyétek ki. Na megint. Segbe! Csak a seg! Most az lesz, hogy flare-rel végigsétálok. Nincs jobb ötletem.
Puti? Állj le! Bent vagyunk. Csicskalángosok. Asszomat abba. I could see the car, but there was no sight of the driver. Láttuk. Srácok, tartunk egy 2 perc szünetet. Ezt mindjárt na itt vagyok. Folytatjuk. Hello? Anybody here? Barry! Mindjárt megyek, Barry! Keressetek, még összeszedem magam. Látjátok? Elem. Fontos. Amúgy is megmurdel, hogyha meg kell murdelnie. Nem lehet megmenteni senkit sem. Szóval nem látok semmit. Oké. Ki a faszom vagy te? You were in jail the other day. I went to the farm again for the moonshine, you know. Lelőtte magát, vagy csinált? You see, they're not gonna miss it. They're in the loony bin. But my buddy, Danny, I lost him. Something's gone wrong with him. It's not him. Like a real bad follow-up to a real good movie. The best friend's suddenly the bad guy. Who wrote this crap anyway? Hát ő, neki annyi. Nem lehet rálőni. Oké, akkor itt ki? Nem? Nézzük meg a másik ajtót. Aha. Szoki. Ez egy jó terv. Ahelyett bazd meg, hogy leülnél, és megírnád a végét a sztorinak, és kész. Semmit nem látok. Ez megvan? Investigate the cabin. Which cabin? Oké, szerintem itt lesz az. Au! Nézd meg, ide bezárt. Hasszopó! Front door was locked. Okay. The farm was still a good distance away. I'd need a car to get there fast. Megyünk! Várj, azért oda csak benézek, oda csak. For a moment, I felt bad for doubting him. After all, I made it this far myself. But Barry, csak WC papír. Az is hol jön néha. Hát körbenézzünk, mert tudja, hogy valami el van rejtve. Nincs semmi. Ja, várja, itt van. Látjátok? Hopp.
Hartman considered strangling the idiot. Mott was mean-spirited, but easily manipulated. An emotional infant who lived for his approval. Wake by Ezt tudjuk, hogy manipulált mindenkit a Hartman. Mott had given him too much leash. In 2 days, who knew what could happen? Hartman would have to find a way to rein him in, and quickly. Okay. Azt tudjuk, hogy ő egy csaló. Ez nem újdonság. Olyan amúgy a vezetni ebbe a játékba, mint mondjuk a GTA 3-ba. Ezt felveszük. Száll ki amúgy a csávóba, az mint egy öreg ember, akinek becsépődött a háta. Drift. Azaz. Driftelj, baba. Abban az meg mi volt? Zsá. Gondolom erre. Csapassad neki. Kicsáó. Ezen jól áthajtunk. Erre nem megyünk. Ott már jönnek a izék, a faszopók. De várj, arra se tudunk menni. Akkor itt pusztítunk. Te jössz. Csicskalángos. Állsz neki. Hagyj szóljon. Még többen. Egy megvan. Gyere még te is, hol vagy? Ott van. Oké, meg vagyunk. Vannak a farmerek. Nem enged tovább. Az kiszállás. Futi. Beinduljon ez a szar. De klisés! Istenem! Azért nem mondom, ez ilyen 2010-ben vagy a környéken, amikor ez kijött, azért ez egy fosós játék volt. Tehát most már grafikailag egyszerűen nem állja meg úgy a helyét, hogy beszarjál, de azért még így is néha sikerül megoldania ezt a dolgot, de hát akkoriban amúgy ez egy nagyon-nagyon fosós játék lehetett. Kicsit valami elrejtett dolog. Érdekes. Juliska. Futi. Ja, ez az öreg rockereké volt. Ekkora formák. Ennyire király! Ekkora formák! Lőhetnél te is, bazd meg, hát. Amúgy menő. Gyertek, csicskák! Anyátokat, nézd meg! De honnan jöttetek hátra?
Szedjük meg magunkat. Na ez kell nekem. Au. Vedd már fel. Nézd meg, nem akarja. Na végre. Szeretitek mi? Mekkora szemétládák amúgy? Szeretnék. Nézd meg, nézd meg. Megint ki? Végre. Au. Ai! Ezt meg már. A dobálós kurva anyátokat. Ja. Szia Kolos, mi a helyzet? Micsoda ötlet, bazd meg, miért nem a végén találod ki? Menjetek már! Passzomat már. Nézd meg a faszopót! Végignyomtad a izét? Vélt? Anyád? Fú, bazd meg, ezek a dobálós köcsögök, bazd meg. Anyádat, te szemét disznó! Tölt! Nesze, bazd meg, nesze! Anyátokat! Rohadt dobálós! Itt van, bazd meg, itt van, nesze! Az rock'n'roll, bazd meg! Neked! Téged senki nem akar bántani! Hányan vannak még?
shotgun lőszer. Jó. Azért. De mit játszottál? Mi lett a végeredmény? 20 meccsből mennyi win? Örülök, hogy neked tetszett. Én itt majdnem megöltek. Ez meg itt csak DJ-skedett. Jön még egy. Hát csinálsz is valamit? Nem. Csak nézi őket. Dagadt fasz. Na, Scoutbothoz. Hát itt lenne az ideje, nem? Most már játékot azt megkaptad. Már csak azt kéne összeraknod. Anélkül nincs értelme a játéknak. Legalább most már jó nagy lámpám van. És innen, és itt mit tudok csinálni? Semmit? Na de várj, itt talán itt be. Úgy. Ne! Még egyszer. Ki is izél. Az jó, jól hangzik. Én annyira nem erőltetem most már a FIFA-t. Nekem nem jön be. Egyszerűen ez az idei év, ez engem felidegesít. Inkább játszok olyan játékokkal, amik jó meg vannak csinálva. Még egy jó kis ijesztegetős hely. Jön a sötétség. Oké. És összeszedjük magunkat, mielőtt még itt megjelenik az összes faszopó. Ez is kell nekem. Még valami? Na ez mi lesz? Vajon itt mit akar a játék kitalálni nekem? Mert felmász, nincs lépcső. Várj, ott egy lépcső. It's 1976. Madness reigns at the Anderson farm. Contrary to all logic, the headiest ingredient of their moonshine is unfiltered water from Cauldron Lake. The Andersons feel like gods. Odin can't stop laughing. He contemplates cutting his eye out. Tor runs across the field, naked, shrieking, hammer in his hand, trying to catch lightning. Their songs have power. Something ancient is stirring in the depths, coming back. Hol hangzik, alig várom. Te Kolos, te a FIFA-n kívül nem is szeretsz más játékot? Csak a FIFA? The Viking boat looked imposing, almost like a battering ram. Értelek. Fel kell húzni itt valamit. Azzal lökjük ki az ajtót. Csak a FIFA.
Ragnarok Tour, de jó. Gondoltuk, hogy jön valaki. Ányádat, te szemétláda! Gyere csak ide! Lőj! Úgy, oké. Forzát, azt ki kéne játszani. Forza hányan játszod? Puti. Annál van egyel újabb már, nem? A Horizon 5, nem? Hogy az volt az utolsó? Na, ki jössz, kis geci? És hová ment a csávó? De amúgy, hogy megveszed a Battle Pass-t, akkor tudsz online játszani FIFA-val is, nem? Ez úgy van? Viszont, hogyha ha igen, akkor viszont az azt jelenti, hogy a Forza Horizon 5-tel is tudsz játszani. Van. A fölösleges forgás. Oké. Barry, az hogy jutott át? Úgyhogy egy dagadt csávó? Azt magyarázza már el valaki nekem. Anyátokat már. Ezt belétek ti, csicskalángosok. Gyere csak. Na. Szép. Szerintem én is kijátszom valamikor. Meg a kontroll is benne van, hogyha minden igaz, ugye? És ehhez a játékhoz tartozik, ennek a folytatása, a kontroll. Ezt ki fogom játszani ezután szerintem. Gondolod, majd Forzában nyomhatunk egy-két meccset, futamot, versenyt. Single? Good luck with that, pal. Hey, you find us a way out here, okay? I'm gonna take a closer look at this stuff. Csávónak csak az jár az eszébe, hogy hogyan szedjen ki még több pénzt az elemből. Ahelyett, hogy azon gondolkodna az meg, hogy itt ilyen sötétség, meg minden lófasz követ minket, meg akarnak ölni. De mindegy. Felszedtünk mindent. Gyorsan visszaírok. Megállítjuk. Jó. Nézd meg a szemétládát. Ányádat te! Hát, hogy ne lehetne? Forzával csak azt lehet konkrétan.
és itt, és... Ja, még följebb. Látni is kéne néha mi. Ez az egész játék arról szól, az meg, hogy nem láthatsz. GTA 5-tel? Arra lenne igény? Abban eléggé jó voltam. Majd valamikor játszok vele, aztán gyere te is. Mit szólsz? Meg van, nem tudom, 300 autón benne. Meg kb. Mindenem. Meg van vagy 100-150 millió. Nem vannak egy páran, akik nagyon ügyesek. Molnár Gabó meg ilyenek. Jó, hát figyelj, azt nézed, ez egy régi játék, amúgy, tehát ez egy, nem tudom, 10 éves játék. Ezt a fűrészt azért felvenném. Hopp. Az LMV2, ami most jelent meg egy 2 hete, ennek a folytatása. Na, az viszont azért dur... Anyádat! Na jó van. És ezt le kell győznöm, de jó. Szóval az most jelenleg a leggyönyörűbb játék. Azt tartják a legszebb játéknak. Ez meg... Ne! Ne! Geci! Gondoltuk, hogy még rám küld 23 000-et. Ja, 6, most jelentik be decemberbe a GTA 6-ot. Lesz róla teaser. Valószínűleg i3-on. És még valaki? Jó. Na gyere, fussunk elébe. Van shotgunom is. Miért nem ezt mondod? Állítólag brutál jó játék lesz. Ha megvan a tengeralattjáró, akkor lehet pénzt farmolni. Mindig a szigetre kell menni, aztán kirámolni. Ez körülbelül 1 milliót szedsz belőle. Hát, hogy itt amúgy volt cucc. Nem, oké. Az a baj ezzel a játékkal, hogy már kicsit uncsi. Nem tudom, hogy te mennyit játszottál vele, neked lehet, hogy nem. De nekem már több száz órán van benne. És igazából már nincsen hová fejleszteni. Ez a drékes küldetés, ez még egész jó volt. De azon kívül amúgy nincsen benne már plusz. Mert ezt ki kell robbantani szerintem. Szaroljuk a lőszert. Nem lehet felrobbantani, de szar. Oké, akkor milyen lófasz csináljak? Fensiló. Oda kell szaladni. GTA-ban nyomja mindig?
És PC nyomja? Vagy ő is Xboxon? I think we're gonna have to work together to open this gate, Al. Looks pretty heavy. De nem tudod, hogy ott van crossplay? Tehát, hogyha én PS-ről nyomom, We're almost there. This farm is a crazy place for crazy. tudunk együtt játszani? We should feel right at home then. Most a másikat akarod? Itt van. Hú. Come on, one more gate. Do this thing. Azt én is. Az összes GTA-t imádom, nekem a kedvenc játékom. És köszönöm, hogy ez megmozdult. The lights are out. I guess we better check the fuse box. In the fuse box. Oké. Okay. Lesz a fuse box, ahogy látom. Azért ezt még felvesszük. Utána tudja, hogy nem hagyni semmit csinálni a játék. Rám támadnak 25 000-en. Akkor lehet. Akkor tudunk játszani. Valamikor van kedved hozzá? Kicsit GTA-zni? You know, this place looks kind of lived in. I thought the All Andersons were goats? the booby. No. The true. Okay. De menő. A régi istenek tudják az igazságot. Okay. Na, akkor összehozzuk majd a héten, mit szólsz. Alice's screams. Az egyik stream akkor ilyen GTA-s lesz. I saw myself run toward the cabin, flashlight in my hand. I followed my past self. I was an out-of-body observer, a time traveler in a crazy drunken dream. This was the beginning. The night Alice had disappeared. Hogy vagy suliban amúgy? Mikor lenne neked jó? Nekem a csütörtök péntek az annyira nem, max este. A szombaton mit szólsz? Szombaton vagy vasárnap összehozzuk. Vagy péntek este, attól függ. Meddig játszasz? Mettől meddig? Van fény, az már pozitív. You hear that, Al? Music? Of course, we need to find where it's coming from. That's the message the Andersons talked about. That's the whole reason we're here. Lady of the Light? Oh, that's gotta be what's her face, the crazy lamp lady from the town. Cynthia Weaver. Right. Must be. Itt van. Probably just a little dusty, Al. Give it a little thump. I want to hear this. Egész jó kis zene. Okay. We need to find Cynthia Weaver. We'll stay here for the night and head back to town as soon as it gets light. Hey, Al. Lots of hours before dawn. Might as well get some rest. And by rest, I mean drunk. Come on, Barry, this is... Nem baj, Kolos. Yeah. Nincs az gond. Megcsinálunk egy-két küldetést. Én se terveznék 2 óránál tovább izzelni, GTA-zni. Szerintem. Inkább bebasztak. Right? Even though you're a crazy bastard, I'm gonna stick by you, no matter what, ever, Al. Sure, like a brother. I'm a writer, god damn it. Correct. If I just wanted to, I could write 10 books a year. And they'd be the best books that year. No, you couldn't. That's right, I couldn't. But I could, because I'm a writer. What? What do they put in this stuff? I feel like my brain is coming out of my nose. I'm gonna get the recipe off those coots and be Jó van, Kolos, nem. Majd I összerakjuk. just miss her, Barry. I just want her here with me. I know, Al. I know.
It's gonna be okay. We're gonna make it okay. Jöhetne már az a nap. Nem baj. Most ez mi? Az történik. Yeah, visszaemlékezzünk, hogy mi történt. I'm coming. It's all right. I'm coming. It was a crazy drunken dream, and yet it was more than that. It was the truth, a suppressed memory unearthed by the Andersons' moonshine. I was there, an out-of-body observer. This was the night Alice and I had arrived at Bright Falls, the night Alice had disappeared. I had a chance to find out what had happened. I remembered being surprised to see the cabin dark. Alice would have never turned the lights off. Ezért én beleugranék. I remembered thinking, Normális férj beleugrana. underwater, sinking into the darkness. Beyond this lost memory, there was nothing. I had to follow the footsteps of my past self to find out what had happened that night. Zsa. Diving after her was the last vague memory I had of that night. Zsa. The next thing I could remember was waking up Oh, behind the look. wheel of the crash car Nem and akarja. finding the first pages of the manuscript. I couldn't find her in all that blackness. I must have thought she drowned. Gyorsan feladta. Had Alice, and so she had me. I'm an easy prey. Look at the cabin. Is there someone in the window? Alice? Maybe she didn't drown after all. Maybe she's inside. Alice! Yes. Azt a kurva, de játszik vele, bazd meg. Back into the cabin. The dark presence had touched me. She had dug her nails into my brain and used me, made me her puppet. She must be here somewhere. Maybe upstairs in the study. Alice! Yes, that's where she is. You can apologize. Alice! You'll laugh at the whole thing together and put it behind you. Basz. Alice? Visszatértünk. You were foolish to think so. No, she's dead. She drowned. No, no, no! It's your fault your wife is dead. You Megnézem, Kolos, de mondom, én elengedtem nagyjából a gémet. Srácok, a Discordon szerintem mint többet tudnak segíteni. There's still hope. Cauldron Lake is a special place. Here, you have the power to change things. She wanted you to write. I will tell you what to do. Ugye, és hozzámegy. Te így már neki, te bolond! You can write her back. The story will come true, and all will be well again. She had Alice, and the manuscript was the ransom for her. Yes, I'll write. I'll fix it. I'll bring her back. Mekkora zombi ez. Kis kitekintés felénk. I wrote it. I remembered it all now. In the dark, I'd written for days, a week,
almost a complete manuscript of a novel entitled Departure. Jagger had been my editor, whispering in my ear, making sure that the unfolding story would make her more and more powerful. I thought I was saving Alice. Even with the cobwebs she put in my head, some part of me had been aware enough to write my escape into the story, to bring a light into the cabin to release me before I could finish. To interrupt the horror story before the ending, where darkness consumed everything and everyone. Seiren was weak and far away, but I had written him into the story and his light had been enough to set me free. It isn't here now. I'm here because it was written. I brought the light to set you free. Mi a faszom ezt te? Well, no, I'm here. It will be back soon. It stole the skin of my heart. Ez mentett meg a sötétségből. She looks so old. Már vágja, hogyan kell a sötétbe sétálni. I had woken up, confused and groggy, my mind consumed by darkness and fear. All I could do was to escape. Adjad már, tehát most... Most nem úgy van, hogy nem tud a fényre menni? Taken its toll. I was barely conscious and fading fast. Most ezt nem értem. Tehát most a sötétség képes mégiscsak megtámadni a fényt? Pedig az a csávó, az tudta a válaszokat. But he had managed to weaken the dark presence, kept me safe that night. Bolond ez az ember, ez az ellen. I wrote it. It's my fault. That's right, James Joyce. It's your fault and you're gonna pay for it. Na. Eddig tartott a mai stream. Innen folytatjuk, srácok. Következő epizóddal.